levegőben, de mondjuk lóerő is van alatta. A levegőben Bessenyei Péter, nem tudom úgy kommentálni, hogy reggeli délelőtti programot, hogy egy kottát, de most már úgy kezd kirajzolódni ez a szép füstfelhő. Tehát indítottunk egy függőleges manőverrel, majd egy dugóhúzóval, aztán egy fél loopingat kiforgatva, és teljesen Péterre bízva a figurát, mert nem tudom lassan szóban követni, mert szerintem követhetetlen, mert ő szerintem érzésből repül, és ő azon a szinten van, amikor azt mondjuk, hogy érzi a szerkezetet, érzi a gépet, mint hogyha a vállából nő neki a szárnya, és egyszerűen csak repül. Ilyenkor én azt hiszem, Gábor, még a solymok is leszállnak a kandelláberekre, és ők is nézik. Hát könnyen lehet, mert ilyet a solymok se tudnak. Elképesztő az a sebesség, amivel egymást követik a különféle figurák, és amivel végrehajtja. Pedig most nincs itt a láncít sem, ami alatt el kéne húznia. Pontosan. Hát a kandellábereket szerintem meg fogja stuccolni, de szerintem a kandelláberek felénél, hát negyedénél fog menni. Megint egy függőleges figura, abból egy hátra kinyomás, igen, egy viszintes oldalra kilépve csúsztatjuk. Ilyenkor a műszereket nem is kell figyelni, meg kiakadtak, tehát nem kell figyelni, és szerintem az érodémaikkel is ilyenkor egy picit leül pihenni, vagy elmegy ebédelni, vagy nem tudom. És Péter viszont meghazudtolja minden fizikai törvényét a levegőnek. Nem csak a repülő tudása, hanem a repülőgép építő tudása is sokat számít, hiszen ezt a gépet, ez egy Corvus Racer 540-es tovább alakított változat, amit kifejezetten Bessenyei Péter fejlesztett tovább, és kifejezetten a légi versenyzésre, többek között ugye a korábbi, meg állítólag jövőre visszatérő Red Bull R részre. Szóval ez egy speciálisan kifejlesztett gép, és Bessenyei nem csak a repülő tudását dicséri, hanem a repülőgépekhez való szakértelmét is. Jól mondom, Ákos? Teljesen jól mondod. Ez ugyanolyan, mint amikor méretre készítünk ruhát, méretre készítünk cipőt, magunkra szabjuk, tehát ránk szabják. Bessenyei Péterre szabták ezt a repülőgépet, mert az a pár 10-20-30 éves repülő múlt, motorral, motor nélkül, oktatásban, nappal-éjjel, az azért ki tudja fejleszteni azt a tudást, hogy meg tudja pontosan fogalmazni azokat az elvárásokat, követelményeket, ami szükséges számára ahhoz, hogy földre kényszerítse a sasokat, solymokat, és ő legyen a levegő ura. Ja, azért is érdekes ez a bemutató, mert az Red Bull, vagy a Red Bull R részeken egy bizonyos pályát látunk, amit végrepülnek, de közben nem csinálnak egy csomó olyan figurát, amit itt láthatunk a levegőben. Pontosan, ott ugyan nagyon csak függőleges, vízszintes figurák, de a fő feladat a kapu kerülgetése, meghatározott szabályok szerint, de valóban ezt mondhatjuk, hogy ilyenkor felszabadultan kiéli a repülő vágyát és a repülő tudását, mert neki ez egy szabadidős program. És hoppá, egy negatív figura, kérem, ez igen, egy lábfejterhelés kinyomásból. Ez nagyon nehéz, ez nagyon komoly. Szerintem önök is felébrednének az ebéd utáni agóniából. És rögtön el is ájulnának. És el is ájulnának. Ezért sok vizet kell fogyasztani, nagyon meleg van. Bessenyei Péter ilyenkor úgy, mint egy Forma 1-es pilóta, hát ő is fogy legalább olyan 2-3 kilogramot, ugyanis olyan -3, -4, +6, +8-as G terhelés húz bele a gépbe, és bizony ezt testileg le kell követni úgy, hogy ne legyen baja, és tovább vezethető legyen a gép. De csodáljuk ezt a gyönyörű repülést. Most elment egy kicsit a reptér jobb oldalára, hogy azt a közönséget is kielégítse az olyan vágyába, hogy ezt az igazi repülést, az igazi klasszikus és dinamikus repülést ötvözve megmutassa, mit tud ez a repülő. Csodálatos. És Bessenyei Péter kifordul, emelkedik, magasságot gyűjt, de neki teljesen mindegy, hogy a boxba, amit már említettem délelőtt, az 1 km/1 km-es, az rendelkezésére áll, mert ő földközelbe, földtől magasan, ő végre tudja hajtani ezeket a feladatokat. Most a toronytól balra lévő közönségnek produkálja egy kicsit magát, egy egyszerű figurával emelkedő, megnyolcadolja, negyedelje, megdobta az orsót, nem tudom követni. Oké, most szerintem el fogja oldalra lépni, nem lehúzza. Oké, egy fél bukfenc, mondjuk így, 45 fok,
Oké, vízszintes. Mint egy kis